Néhány nappal ezelőtt megérkezett a Sea of Thieves 14. szezonja, viszont nem úgy alakult minden, mint ahogyan arra számítani lehetett. Az újdonságok mellett rengeteg csalódást keltő dolgok sora jelent meg a játékban, és ez sajnos már nem az első eset. Mindez azt jelenti, hogy a játék fejlesztése, tartalmi frissítései közel 7 év után végéhez közelítenek. A Sea of Thieves 2018 márciusában jelent meg Xbox One és PC platformokra. Izgalmas idők voltak azok mindenki számára, még maguk a fejlesztők számára is, ugyanis a Sea of Thieves volt a stúdió első kizárólag többjátékos játéka. Valamint a Microsoft számára is fontos cím volt, ugyanis ez volt az első Microsoft Studios játék, ami megjelenéskor bekerült a Game Pass kínálatába. Vártuk a március 20-át, mint a messiást, hogy végre megkaparinthassuk kedvenc kalózos játékunkat, melyre oly régóta vártunk, és a játék közel játszhatatlan volt megjelenéskor. Szervergondok, lag és egyéb problémák nehezítették az egyszeri kalóz életét hetekig. A fejlesztők dicséretére legyen megemlítve, hogy hetente jelentkeztek fejlesztői videókkal, ahol megemlítették, hogy milyen ismert problémák vannak, és mind dolgoznak éppen aktívan. A játékot és az azokat futtató szervereket idővel sikerült stabilizálni, és minden úton volt a siker felé. Részben legalábbis. A játékosok nagy része a játék ürességére panaszkodott, és részben igazuk is volt. A fejlesztők pedig szépen lassan elkezdték hozzáadni a plusz tartalmat a játékhoz. Hatalmas cápa, csonti hajók, egy teljesen új régió, köd, és meg annyi más dolog került hozzáadásra a játékhoz, amíg elérkeztünk a legjobbhoz, az Anniversary frissítéshez 2019-ben. Megjelentek a hajókon a szigonyok, továbbfejlesztették a hajók sérülési modelljét, így már az árbócokat, a horgonyt és sokak örömére a kormányt is eltörhettük a hajókon. Kaptunk egy teljesen új frakciót a Hunter's Cove képében, amivel megjelent a horgászat lehetősége is a játékban. Ezzel a frissítéssel érkeztek a játékba a tótélek, valamint nem más, mint az A játék rengeteget fejlődött ezen dolgok hozzáadásával, és mindez teljesen ingyenes volt azok számára, akik birtokolták vagy a játékot, vagy Game Pass előfizetéssel rendelkeztek. A játék iránt az érdeklődés viszont kezdett egyre jobban lecsengeni az évek folyamán, így 2021-től irányt változtattak a fejlesztők. Ahelyett, hogy a frissítéseket a témához illő névvel látták volna el, megjelentek a sok más live service játékokban látott szezonok. Hogy miért volt erre szükség? Nem is volt ezzel probléma, 3 havonta jöttek az új szezonok, minden szép és jó volt. Egészen a 10. szezonig, amire több mint fél évet vártunk. Akkor fogalmazódott meg bennem a kérdés, hogy ugyan remek dolog 3 havonta új tartalmat kapni kedvenc kalózos játékomhoz, de valóban tartható ez a megjelenési időtartam hosszabb távon is? Nos, a 10. szezon megérkezése után ezt ugyan sikerült tartaniuk a fejlesztőknek, viszont más, nem várt problémák ütötték fel a fejüket. A játék utóbbi 4 szezonja az újdonságokkal együtt rengeteg új bugot, exploitot hozott a játékba, mely rengeteg szerver instabilitási problémát okoz a mai napig. A 14. szezonnal pedig mindez sikerült felumulni egy olyan frissítéssel, ami közel játszhatatlaná tette kedvenc kalózos játékunkat, nem is beszélve arról, hogy az újdonságok fele egyelőre hiányzik. Ez a szezon lehetett volna a legjobb, amit valaha kaptunk, de helyette egy bugos, korábban már régen javított exploitokban gazdag, megkérdőjelezhető minőségű fegyvert hozzáadó, majd hogy nem üres, valami lett. Csalódott vagyok. Annak ellenére is, hogy tudom, hogy a fejlesztők sem így akarták kiadni ezt a szezont, és biztos vagyok benne, hogy minden tőlük telhetőt megtesznek annak érdekében, hogy mielőbb javítsák a komolyabb exploitokat, és játékhoz adják a beharangozott, de eddig kimaradt dolgokat. Itt jegyzem meg, hogy miközben ezen a videón dolgoztam, időközben feltöltöttek egy új videót a fejlesztők a Sea of Thieves csatornájára, amiben bejelentették, hogy az újonnan hozzáadott googolást, valamint a vele együtt hozzáadott álcákat is kiveszik ideiglenesen a játékból, határozatlan időre. Természetesen mindazért bocsánatot kértek, és türelmet, amíg sikerül mindent megfelelő állapotba hozni. Ti is tudjátok, hogy nagyon vártam ezt a szezont, mivel ez a súnyolós játékmód a kedvencem a játékban, ehhez pedig minden adott lehetne ebben a szezonban. Ez már a 4. szezon, amivel komoly problémák vannak annak kiadásakor. És egészen biztos vagyok, hogy a fejlesztők törődnek a játékkal, nem arról van szó, hogy nem így tennének, de valahol valami nem áll össze, és változtatniuk kell. Hogy ez a tesztelési procedúra lesz-e, vagy az, ahogyan tartalmat adnak hozzá a játékhoz, azt nem tudom. Egy dolgot tudok. Rossz ilyen állapotban látni kedvenc kalózos játékom, ami annyi örömet okozott az elmúlt évek során.
Mindez azt jelenti, hogy a játék szépen lassan elveszíti a stúdió támogatását, és megszűnik létezni. Jelen pillanatban 2 jövőképet tudok elképzelni. A játék kap egy Sea of Thieves 2.0 frissítést, amivel új szintre tudják emelni a játékot, megoldván annak limitációit, mint ahogyan az például a játékkal majdnem egy időben megjelent Hunt Showdown is tette nemrégben. Megszüntették az Xbox One és PlayStation 4 támogatást, és kiadták a játékot egy új formában, szebb köntösbe burkolva. A másik lehetőség az, hogy sok minden nem fog változni, továbbra is kapni fogjuk az új szezonokat még 2-3 évig, és amint elérte a játék a 10 éves támogatási ciklust, a fejlesztők elkezdenek új vizekre vezni, a játék pedig örökre elhajózik a naplementébe. Bárhogy is alakuljon, én játszani fogok a játékkal, amíg arra lesz lehetőség, ugyanis a mai napig nincsen még egy ehhez hasonló játék. A Sea of Thieves-ben eltöltött 1000 órák során rengeteg pozitív és néha negatív élménnyel lettem gazdagabb. Igaz barátokra leltem, akikkel mindig sikerül valami csíntevést kitalálnunk. Köszi szépen, hogy megnéztétek a videót, és várom kommentekben, hogy ti mit gondoltok erről a szezonról. A videó lájkolását pedig külön köszönöm, sokat segít, hogy minél több nézőhöz eljusson a videó. Ha napra kész szeretném maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. Találkozunk a tengeren, kalózok! Ja, és srácok, itt ragadnám meg az alkalmat arra, hogy bejelentsem, hogy a jövőben kizárólag Minecraft videók lesznek a csatornán, és Fortnite fog peregni Twitchen.